Az embernek a jelenléte a világban az leginkább a mozgásában fejeződik ki. A tudatos mozgásában fejeződik ki, hisz az állatok is mozognak, de az embernek a mozgásában ott van egyfajta tudati vagy érzelmi aspektus, vagy egy akaró lényként is mozog. Adomovics Ferenc vagyok, köszöntöm Önöket Makovec Imre mozgásforma kísérletének reprodukciója a VR térben programon, az Élő Magyar Építészet kiállítás kísérő programján. A program egy komplex művészeti és tudományos élmény ígéretét sejteti, amely keretén belül Makovec Imre mozgásforma kísérletét vizsgáljuk. 53 év után először tesszük láthatóvá vizuálisan a 4 építészeti alaphelyzethez kapcsolódó mozgásformát, majd művészeti és tudományos megalapozottsággal indokoljuk folytatásának kísérletét. Makovec Imre az építészet mellett számomra a 20. század egyik legnagyobb gondolkodója. Szinte mindegyik épületében benne vannak azok a gondolatok, amelyeket ő felfedezett. Gondoljunk csak a népművészeti minták megjelenésére az épületekben, vagy az építés szavai, ugye, hogy szemek vannak a házon, és gerince van a háznak, és szemöldöke van, és szárnyai vannak. De ugyanígy a transzcendens és az angyalok bevonása az épületekbe szintén nála erősen jelentkezik. Ott bármelyik házát megnézzük, akkor érezzük rajta ezt a gondolatot. Éppen ezért a mozgás kísérletek és a mozgásformák is az épületekben visszaköszönnek. 53 év, iszonyú idő. Egy nyári délutánon, már sötétedés után a Gellért-hegyen 4 fehér ruhás ember ment fölfelé. Hogy érdekesebb legyen a dolog, erős rendőri figyelem mellett, mert ez azért akkor hozzátartozott. Ez a 4 ember, Csák Miklós fotográfus, a Szöfterv fotósa, jut eszembe, Makovec Imre akkor a Szöftervben dolgozott még. Aztán természetesen Makovec Imre, aztán Gerle János, aztán szerénységem. Egyedül én élek közülük. Én szeretnék egy rövid idézetet Makovec naplójából felolvasni. Az építészet alapelemeit hajlamomnak megfelelően antropomorf irányba keresve az emberi mozgást kezdtem el vizsgálni, melyben test és lélek, tér és idő egyaránt benne foglaltatik. Gerle és Sáros segítségével mozgásanalógiákat eszeltem ki bizonyos alaphelyzetekre. Makovec ezt a kísérletet is teljesen személyes megélés alapján indította el. Hogy köztünk legyen mondva, nem volt itt szó építészetről. Formákról volt szó. Mert őt mindig is érdekelte a formák eredete. Makovec azt írta, hogy ez nem fejeződött be, ez a kísérlet, vizsgálat, mert nagyon nehéz technológiai küszöbökbe akadtunk. Makovec Imre lakásán, a régi Suprafon lemezjátszóján csináltunk egy sztroboszkópot, és ezzel próbáltuk a mozgást bizonyos pontokon megszakítani, értelemszerűen látszatni. Bár akkor még volt egy kísérlet, miszerint találjunk már olyan matematikust, aki mindezt leírja nekünk egyenletben, felületben. Makovec annyira elkeseredett, hogy itt azt mondta, hogy lehet, hogy ennek nem is lesz vége. Mert hiszen nem akadt senki, aki ezt akkor. Most meg, hát számítógéppel bármit. Higgyük el, hogy ez a kísérlet
ez egy mai napig élő, nagyon-nagyon komoly szellemi alkotás. Amikor 1991-92 fordulóján Makovecz Imre és a köré gyűlt szellemi közösség elhatározta a Magyar Művészeti Akadémia létrehozását, akkor nagyon sok alapgondolat volt az, amire építették. Az egyik alapgondolat az volt, hogy a különböző művészeti ágak közösen tudjanak gondolkozni, ne különböző dobozokban létezzenek, hanem lássanak át ezeken a falakon, gondolkodjanak és alkossanak, kísérletezzenek együtt. Akkor, amikor sok évtized után Adamovics Ferenc Sárosi Lászlóval beszélgetve felelevenítette azt, hogy milyen jó lenne újra nekifogni annak a mozgásforma kísérletnek, amit sok évtizeddel korábban Makovecz Imre elindított, akkor a Magyar Művészeti Akadémia egyik alapgondolata szökkent szárba ebből a csírából. Adamovics Ferenc, aki egyszerre művészeti ösztöndíjasunk 2022 és 25 között, tehát most már alumni ösztöndíjas, és egyszerre kutató munkatársunk is. Egyszerre a Magyar Művészeti Akadémia köztestületi tagja, és egyszerre a Magyar Tudományos Akadémia köztestületi tagja. Olyan táncművész és tudós ember, aki megtalálta a hangot az építészettel, megtalálta a kapcsolódást Makovecz Imre mozgásformáihoz, és azzal a kísérletező, játékos és kreatív kedvel és erővel vágott ebbe bele a Sárosi László és más Makovecz tanítványok iránymutatásával és segítségével, ahol a táncművészetet és a tudományt, az építészetet, a mozgásformából fakadó számtalan lehetőséget tudott ötvözni, hogy tovább vigye azt a lángot, ami a Makovecz Imre mozgásforma kísérleteiben elindult. Makovecz Imre 1964-ben kint járt Svájcban, Dornakban, a Goetheanumban, az antropozófia központi épületében, ahol látta első euritmiai előadását, amely Shakespeare Vihar című drámájának színpadi adaptációja volt. Makovecz Imrét inspirálta ez az előadás, és úgy gondolta, hogy az organikus építészeti gondolkodásban és kifejezésben is hasznos lehet. Euritmia jó ritmust jelent, ritmus maga görögül áradást jelent. Tehát ezzel a kifejezéssel próbáljuk bemutatni ezt a mozgásművészetet, ami nem tánc és nem pantomim, hanem a beszéd és az ének egész testtel való kifejezése. A mozgásforma kísérlet tehát egy kutatómunka volt, belső vizualizációban és euritmiában használt mozgásokban gondolkodott. Az ember és környezete interakciójaként egy belső vizualizáció fogalmazódott meg számára, majd 4 építészeti alaphelyzetre vonatkoztatva mozgásformákat hozott létre. Végül megfigyelte, hogy talál-e benne valamit, amit felhasználhat, vagy inspirációként hasznos lehet az organikus építészet gyakorlatába. Ez a gondolkodás eltért a 20. századi kortárs organikus építészet tendenciáitól, véleményem szerint akár a variety organikus építészettől, akár Herbert Green lényszerű elképzelt ház-állat metaforájától, mivel nem az illusztrációra vagy az anyaghasználatra épít. Azért volt merébben eltérő út, mert az emberi mozgás térformáló hatását még egyik építés sem vizsgálta ilyen formában feltehetőleg, vizuálisan megjelenítve egy teret, amely az emberi lelkiállapot pszichológiai és fizikai vetületeit a mozdulatokon keresztül tükrözi. Mi előzi meg a mozgást?
milyen gondolat, milyen belső állapotváltozás előzi meg a mozgást. Ehhez hozzátartozik az is, amikor egy belső képet vizualizálunk, mint amelyet Makóecz Imre is használt a mozgásforma kísérletek mozgásainak létrehozásához, egy-egy építészeti alaphelyzethez kapcsolva. A kutatásban felhasználtam a Makóecz Imre Alapítvány szöveges, auditív és audiovizuális anyagait, többek közt Makóecz Imre mozgásforma kísérletének leírását, Makóecz Imre vázlatrajzait, amelyeken az euritmiában használt hangzók is jelölve vannak, valamint Sáros László György személyes tapasztalatait. Majd ezeknek az anyagoknak a vizsgálatával és 4 euritmistával együttműködve reprodukáltam Makóecz Imre mozgásforma kísérleteit. 50 darab érzékelőt helyeztünk az euritmistákra, és 0,23 mm pontossággal reprodukáltuk az ő mozgásukat, majd ezután egy szoftveres eljárás segítségével láthatóvá tettük a mozgás által kijelölt tereket. A terek formákat határoztak meg, amelyekhez kapcsolódó ízületi távolságokat és szögeket pontosan mérni tudtuk. Nem az a célom, hogy véleményezzem, csak az volt a célom, hogy vizuálisan reprodukáljam az ő mozgásformáját, és megfigyeljem azt, hogy milyen gondolatok lehettek mögötte. Most szeretném bemutatni a 4 alaphelyzethez kapcsolódó mozgásformát. Először képen, majd euritmisták segítségével, illetve utána az animációkat, amiket készítettünk belőle. Az első építészeti alaphelyzet a síksághoz kapcsolódik. Makóecz Imre azokat a sorokat fűzte hozzá, hogy ha síkságon állunk, tudatunkban a síkság 2 fő külső komponense hat, a vízszintes és az égbolt. A vízszintes sík egy pontján áll az ember. A síkot a rajta álló ember helyzetéből, a középpontból húzott sugarak által érti meg, mert bárhol áll is, helyzetét központinak tekinti. A helyzetváltoztatás legrövidebb utat választva vonal mentén történhet, a lehetséges összes bejárható sugár a teljes sík. A tudat csak ennyi, ezzel együtt az ember összes érzékszerve működésének jóvoltából képzetet alkot a síkságról. A következő az a szakadékban alaphelyzet. Egy szakadék mélyén állva látjuk, hogy a sziklafalak mellettünk megmászhatatlanul magasak, és csak a mélyben egy vonal mentén tudunk haladni előre vagy hátra. A fölöttünk álló sziklafalak a növényel borított vagy akár csupaszjeg kivételes keresztmetszetei vagy hosszanti gyűrődések szokatlan torlódásai. A szakadék mélyén a falakra a nyakaszegetten bámuló kirándulók átéltik a hegyek keletkezésekor mozgásban lévő erőket. Gyakorlatunk a szakadékban átéltek tudatos és tudatalatti gesztusait próbálja megformálni. Ketten egymásnak háttal a falak eleven vertikalitását tapintják le. Mozgásukban semmi nem vonatkozik a kozmikus magasságra. Mozgásuk a kozmikus eredetű földképző erőket járja végig. A haladás irányában az előbbiekre merőlegesen ketten a közlekedés tudatformáját és mozgáskényszerét alakítják, karjukkal félhengert alkotva. A közlekedésben felfelé lezárva, a haladás irányára, annak céljára koncentrálnak. A gyakorlat a nyugalmi ponttól a gesztus legfejlettebb állapotáig tart. Ez a gyakorlat városi életünk építészeti tartalma. A harmadik mozgásforma a szakadék szélén. Itt megpróbálunk egy olyan helyzetet felépíteni, ahol körülbelül 40 centire elemelkedünk a talajtól, hogy létrejöjjön az az állapot, ahol a szakadék lefelé húzza az euritmistát, és lehetősége legyen arra, hogy vízszintesnél mélyebbre mozduljon. Természetes és épített szakadék szélén állva mindannyian 2 azonnali reakciónak engedelmeskednénk, ha a tudatunkat elveszítve engednénk bármelyik parancsának. E 2 összetevő lezuhanni, engedni a mélység vonzásának. Vagy
a mélységnek háttal ráfeküdni a biztos talajra. Megfigyelhetjük, hogy e két vonzás legyőzésével és átalakításával egy új áttekintő képesség jön létre, mellyel az ember önmagát kétkedés nélkül tartós kiegyensúlyozottsággal képes a világba helyezni. Gyakorlatunkat 3-an végeztük a leírt 3 jelenségnek megfelelően. A hátsó figura mozgásformái a nyugalmi állapotból a legrövidebb úttól lehajló ívet adják. A szakadék felé eső figura a nyugalmi állapotból elindul a látható világ befogadása felé, fokozatosan kitáruló karokkal, ez azonban a mélységbe lehajlik. A középső figura a lejtő gyakorlatnál ismert formán halad végig, annyi különbséggel, hogy teljesen nem egyenesedik fel, mert az előtte és háta mögött mozgó figurák tendenciáit is fölveszi. A negyedik mozgásforma a lejtőn. Ha egy hegyoldalon a mélység felé nézünk, az teljesen betölti a látnivalót. Ez már azért is így van a síkság a szakadék mélyén vagy peremén átéltekkel ellentétben, mert helyzetünk nehézkedési megszokottságainkkal szemben a legszokatlanabb. Helyzetünk nem stabil. A föld felületét úgy látjuk, mintha emelkedés vagy ereszkedés közben a levegőből szemlélnénk azt. A látnivaló és a helyzet mindig örömöt vagy szélső esetben ünnepélyességet okoz. Ha lenne erőnk a látvány szemlélése közben másra is ugyanilyen érzékenyen ügyelni, észrevennénk, hogy lábfejünkkel erősen nyomjuk a földet, hogy tartásunk más, mint egyéb terep és környezetviszonyok mellett. Ha a lejtő elmozdítható lenne, és lassan egyre meredekebbre állítaná valaki, figyelmünk iránya fokozatosan megváltozna, egyre inkább észrevennénk, hogy támasztjuk a lábunkat. Egyre jobban legugolnánk, kezünkkel is megtámaszkodnánk, kiálló tárgyak után kapkodnánk, majd a látványtól félig, majd egészen elfordulva, egész testünkkel a már majdnem függőleges falhoz tapadnánk, és ha visszanéznénk a tájra, majdnem mindegyikünk rémülten fordulna a falnak, szédülne. Gyakorlatunkat ketten végeztük e tisztán kettős állapot megformálására. A lefényképezett mozgás a teljes befogadást és tudattalan maszkodást tartalmazza. A gyakorlatot végzők lekuporodva a lejtőn egymás fölött egyszerre kezdik a mozgást. Aki a kilátás felé esik, karját fokozatosan ölelésre tárja ki, utolsó mozdulata meghatározott, lezárt mozdulat, mellyel a mozgás végét, a befogadható határát szabja meg. Aki a hegy felé áll, fejét végig lehajtva, két karját közel párhuzamosan tartva a hegyoldalra rádől, még az utolsó fázisban karjával és teste felső részével párhuzamosan nem áll a lejtővel. Két ember kell a tudatos és tudatalatti formáinak megalkotására. Az egymás mögött látható két forma és a tér egyensúlyban van. Ez azért érdekes, mert ez összefügg a tudatos és a készségszintű mozgással, amit azt különböztet meg, hogy a mozgás végrehajtás közben mire figyelünk. Hogyha a testünkre figyelünk, akkor az tudatos mozgás lesz, a testünkre irányítjuk befelé a figyelmet, hogyha a környezetünkre figyelünk, kívülre, akkor az készségszintű mozgás lesz. És nagyon érdekes, hogy Makovec Imre is már tudatról, és arra hívja fel a figyelmet, hogy képzeletben nem tudunk figyelni arra, tehát hogy ebben a helyzetben nem arra figyelünk, hogyha nem elég intenzív a lejtőnek a szöge, hogy nyilván, hogy milyen érzetek vannak a lábfejünkben, vagy a talpunkban, hanem a környezetünkre figyelünk, de hogyha ez a szög nőne, akkor már a lábfejünkre figyelnénk. Ez azért fontos, mert a belső vizualizációhoz kapcsolódó mozgás létrehozás az nem egy tudatos mozgás, hanem ott nem a testünkre figyelünk, hanem egy belső képre, ami vezeti a mozgásunkat. Mit jelent tudni cselekedeteink okairól? Ezt a kérdést nem igen vizsgálta senki sem, mert sajnálatos módon mindig két részre szakították azt, ami oszthatatlan egész, az embert. Megkülönböztették a cselekvőt és a megismerőt, és csak arról nem esett szó, ami a legfontosabb. A megismerésből cselekvőről, mondta Rudolf Steiner. Az építészetben valóban vagy megfigyelünk valamit, vagy cselekszünk. Viszont amikor mozgunk, akkor a mozgás végrehajtás típusától függően van rá lehetőség, hogy megismerésből cselekvők legyünk.
Makovec Imre kérdése, hogy az emberi lelkiállapotok, érzelmek és a hozzájuk kapcsolódó gesztusok kifejeződéseként létrejött formákban találhatók-e építészeti szempontból felhasználható alapelemek, és ebből felépíthető-e egy rendszer. Makovec Imre munkásságát és a mozgásforma kísérletek mögötti gondolatiságát megfigyelve választ keresek arra, hogyan lehet a tudatosság és az érzelmi állapot segítségével kifejezni a belső állapotot a mozgáson keresztül, és ez a szemlélet miként kapcsolódik a többi művészeti területhez. A probléma egy nagyon összetett kérdés, amely az emberi természet megértéséhez és az ember és a környezete interakciójának analizálásához is közelebb visz minket a mozgás definiálásán keresztül. Fontosnak tartom, hogy a tudományok fejlődése miatt a vizsgálat horizontját az antropozófia szellemtudományának határain túlra is kiterjesszük, az így létrejött eredmények építészeti célú felhasználhatóságát pedig újra definiáljuk. Erre a célra kezdtem el korábban kidolgozni az affektív mozgáspedagógia rendszerét, amelyhez sokrétű felhasználhatóság és objektív mérési adatok kapcsolódnak. Az affektív mozgáspedagógia célja a mozgás és az érzelmek közötti kapcsolatrendszer és a tudatos és készségszintű mozgás végrehajtás vizsgálata és alátámasztása műszeres mérésekkel. A rendszer a figyelemvezetésre épül, és azt vizsgálom, hogy a figyelem fókusza és a figyelem megosztása milyen hatással van a mozgás végrehajtásra és az érzelmeinkre. 10 éve foglalkozok a mozgás végrehajtás kognitív és affektív hátterének a kutatásával. Műszeres mérésekkel szeretném bizonyítani a mozgás és az érzelmek közötti kapcsolatrendszert, és definiálni a tudatos és a készségszintű mozgásokat. Egyszerre mérem a mozdulat formáját, az izomaktivitást és az agyi aktivitást. A mozgás digitalizálásával kutathatóvá tehetjük az emberi mozgást, amely a virtuális térre és a mesterséges intelligencia felhasználására is kiterjesztek. Az adatok alapján innovatív eljárásokat azonosítok, majd pedagógiai rendszereket építek fel. Rudolf Steiner 1882-től tanulmányozza Goethe természettudományos írásait, amely inspirációt jelentett számára. Goethe a 19. század elején a növényi példáján keresztül érzékelteti, hogy egy virág megismerése akkor lehetséges, ha életre tudok kelteni magamban valamit, ami a növényel ekvivalens. Makovec Imre is hasonlóképpen gondolja az építészet területén. Ha magamban olyan területeket mozgatok meg a munkámhoz, amelyek alapból nem mozdulnak meg, és ha megmozdulnak, akkor ott kint az épületen szükségképpen meg fognak jelenni. Pilinszky azt mondja 1978-as interjújában, egy író leírja azt, hogy fa. Ha pontosan látja, vagy érzékeli azt a fát, amit leír, akkor az a papíron megjelenik. Ha nem, nem. Mindhárom esetben hasonló dolgot fogalmaznak meg, valahogy rá kell hangolódni, át kell élni azt az állapotot, amelyet viszont szeretnének látni a kifejezésben. Az állapotok érzelmekhez kötődnek, amelyet az affektív mozgáspedagógia segítségével a mozgással szeretnék előhangolni. Az átéléshez valóban fontos az utánzás, amellyel segíthetjük, hogy a művész minél pontosabban hangolja elő azt az érzelmi állapotot, amely az alkotás közben is jelen lesz, ezzel pontosabban megközelítve alkotása tárgyát. Az egyik legelemibb emberi eszköz az utánzáshoz a mozgás, ami a legintenzívebb pszichofizikai hatásokat váltja ki, és markánsan összefügg az érzelmi állapot kialakulásával, és műszeres mérések segítségével pontosan vizsgálni lehet. Makovec Imrének a mozgásforma kísérletekben is alkalmazott gondolatisága eltért a 20. századi kortárs építészeti tendenciától, akár a Bauhaus mozgalomtól, akár a Wrighti organikus építészettől, mivel nem az illusztrációra vagy az anyaghasználatra épít. Azért volt merőben eltérő út, mert az emberi mozgás térformáló hatását még egyik építés sem vizsgálta ilyen formában, vizuálisan megjelenítve egy teret, amely az emberi lelki állapot pszichológiai és fizikai vetületeit a mozdulatokon keresztül tükrözi. Kérdés az, hogy hogyan alakulnak ki az érzelmek. A 20. század nagy kérdése volt ez, amelyet művészek és tudósok egyaránt vizsgáltak. A 21. században kapunk erre egyre pontosabb választ.
Az érzelem szociálpszichobiológiai modelljén keresztül szeretném megközelíteni az affektív mozgáspedagógia gyakorlatainak felépítését a kívánt érzelmi állapot előhangolása érdekében. A modellben az érzelmek mind a 6 összetevője összefügg és kölcsönösen hat egymásra, és ez az érzelem létrejöttének eredője, amelyek közül bármelyik kiválthatja az érzelmet önmagában is. Ebből azt a következtetést vonhatjuk le, hogy a mozgással, egy belső vizualizációval vagy környezetünk segítségével is elő tudunk hangolni a figyelmünk irányítása segítségével egy érzelmi állapotot, de az érzelmeink is hatással lesznek kifejezésünkre és ebből fakadóan a mozdulatainkra. Kifelé és befelé irányított figyelem eltérő agyi aktivitással jár, amely alapján a mozgás végrehajtás közben figyelhetünk a testünkre vagy a környezetünkre. Ezek alapján definiáltam a tudatos és a készségszintű mozgás végrehajtást. Kétféleképpen alakíthatjuk ki például a kar magastartásba emelésének egyszerű mozdulatát, miközben a tenyér előre néz. Az egyik lehetőség, hogy a kar felemelésének mozdulatát mélyebb gondolkodás nélkül hajtjuk végre, ez a készségszinten kialakított mozdulat, a másik lehetőség, hogy belső tudatosítás kapcsolódik ennek az egyszerű mozdulatnak a végrehajtásához. Ebben az esetben, amikor felemeljük a karunkat, közben erővonalakat tudatosítunk. Például megnyújtózunk a válcsúsból a körmökkel, megnyújtózunk a hónajból az ujjbegyekkel, megnyújtózunk kisújjal a bordák külső széléből, stb. Ilyenkor eltérő mentális állapot, mozdulat és izomaktivitás fog keletkezni. Az erővonal mentén aktivizálódnak az izmok és bekapcsolódnak a mozgásba. A testtudatos munkafolyamat hatással lehet arra is, amikor képzeletünk segítségével felelvenítünk, vagy a próbateremben megfigyelünk egy mozdulatot, amelyet korábban gyakoroltunk. Általában vizuális reprezentáció dominanciájával idézünk fel egy mozdulatot, ilyenkor gyakran kívülről vagy saját szemszögünkből nézve látjuk magunkat és a környezetünket, ahogy megjelenítjük képzeletben a mozdulatokat. Amikor a kinesztetikus reprezentációt használjuk, akkor a mozdulathoz tartozó izomaktivitást idézzük fel, amelyet a testtudatos mozgástanulás közben rögzítettünk. Tehát ha tudatosan mozgunk, akkor a testünkre koncentrálódik a figyelmünk, és ha ezt egy érzelem kísérő jelenségéhez viszonyítjuk, akkor következményképpen kiválthatjuk az adott érzelmet, mivel az agy az adott érzelemként ismeri fel a test aktivitását. Így a figyelmünket irányíthatjuk külső pontra, például egy tanár, vagy a környezetünkre, ahogy ezt Makovec Imre is tette, vagy belső vizualizációra, például egy érzelem felidézésére, ahogy azt Stanislavski tette, vagy irányíthatjuk a figyelmünket a testérzeteinkre, ahogy azt az affektív mozgáspedagógiai rendszerén keresztül teszem. A kérdés az, hogy melyik eljárással alakíthatunk ki intenzívebb érzelmi állapotot. Most vizsgáljuk meg azt, hogy a színházművészet területén hogyan közelítették meg az érzelmeket. Először vizsgáljuk meg Stanislavski megközelítését. Stanislavski Oroszországban a 20. század elején mentális előfeszítéssel kísérletezik érzelmi emlékezet felidézésével, hogy így hangoljon elő egy érzelmi állapotot William James kutatásainak inspirációjára, ahogy munkatársa Meyerhold is tette. Tehát, ha egy kicsit tágabb perspektívából szemléljük ezt az esetet, akkor tekinthetjük Stanislavskit az első színházpedagógusnak, aki kognitív megközelítést használ színházpedagógiai módszerében. Stanislavski a természetes reakciókat és kifejezéseket kereste. Kereste azt a tiszta érzelmi pillanatot, amiből az ihlet fakad, és impulzust ad a cselekvésnek. Kereste, hogyan lehet végig megőrizni a figyelmet és a kapcsolatot a színpadi környezetben. Közelebb akart kerülni a valóságban megjelenő belső érzésekhez és cselekvésekhez. Jogosan merül bennünk fel a kérdés. Hogyan legyünk természetesek egy újraalkotott valóságban? Ez két tényezőt kell megvizsgálni, az érzelmi hátteret, vagyis az átélést, és az abból keletkező cselekvés technikáját. Ez a gondolat is tökéletesen egybecseng Goethe növényi példájával, Makovec építészeti alapvetésével és az egyidejű megismerés és cselekvés problematikájával. Az érzelmi háttér, vagyis az átélés és a cselekvés a valóságban egymásból fakad, az egyik indokolhatja a másikat, ahogy ezt a neurológiai tudományok már igazolták. A színpadon viszont ahol rekonstruáljuk a valóságot, ott megvan a lehetőségünk, hogy ezt szabadon, egy mesterséges helyzetből kiindulva generálhassuk. Az átélés és a cselekvés közül a cselekvés az, amit jobban tudunk kontrollálni, mivel azok izomaktivitáshoz kapcsolódnak.
A cselekvésre, mint rögzíthető folyamatra gondolok, ahogy egy gesztust, testtartást vagy mozgást, amit tanulás révén elsajátítottunk, rögzíteni és reprodukálni tudunk. Stanislavski beszél az értelem, érzelem és akarat hármas vezető szerepéről is, mint amivel összeköthetjük az átéléshez kapcsolódó belső és a cselekvéshez kapcsolódó külső tényezőket. Itt emlékezhetünk Makovec Imre gondolatára, amelyet a Mozgásforma kísérletek plakátjára írt. Az ember hármas felépítésű, gondolkodó, érző és akarati. Ezen kívül még Mihály Csehov színházpedagógiai módszerét is tárgyalhatnám, aki szintén fontosnak tartotta ezt a három területet, ahonnan a cselekvéseket eredeteztette. Stanislavski felhívja a figyelmet, hogy egy szerepet megközelíthetünk bármelyik tényezőre építve, a színésztől és a szerep minőségétől függően, és a másik két tényező alkalmazkodik hozzá. Ebből fakadóan a színész impulzusai, amiből a cselekvések felépülnek. Tehát a cselekvések magukban hordozzák az akaratot, az érzelmet és az értelmet, mégis sokkal jobban behatárolhatóak és megközelíthetőek a fizikalitásuk miatt. Ezt Stanislavski is megemlíti késői jegyzeteiben. A fizikai cselekvés könnyebben fel lehet fogni, mint a pszichológiait, hozzáférhetőbb, mint a belső, megfoghatatlan érzések, alkalmasabb a rögzítésre, anyagi, látható. A fizikai cselekvések kapcsolatban állnak az összes többi jellemmel. Tulajdonképpen nincs fizikai cselekvés, amely nélkülözni az olyan szándékot, törekvést, a képzelőerő elgondolásait, hol nem lelhetnénk fel a cselekvés valóságába vetett hitet, következésképp a bennük rejlő igazság érzékelését. Minden esemény vagy szituáció, amit átélünk az életben, valamilyen érzelmi háttérhez kapcsolódik, valamilyen érzelmi állapotba valósul meg. Az érzelmi állapotot kiválthatja belső vagy külső tényező. A belső tényezők közé sorolhatunk egy gondolatot, így egy belső vizualizációt, vagy egy emlék felidézését is, vagy egy vegetatív változást a testünkben. A külső tényezők közé pedig olyan interakciók tartoznak, amiben a környezetünk vagy egy másik ember játszik szerepet. A két elemet figyelembe véve a természetes viselkedéshez úgy juthatunk még közelebb, ha azt az érzelmi állapotot közelítjük meg, ami a munkánkhoz kapcsolódó cselekvésnek vagy a helyzetnek a háttere, és ebből eredeteztetjük a választ, vagyis a cselekvésünket. Mivel bonyolult folyamat érzelmet kiváltani gondolatok segítségével, ezért az affektív mozgáspedagógiában az érzelmi állapothoz kapcsolódó testi változásokat, a légzést és az arcmimikáját reprodukáljuk. Így nem a gondolataink, képzeteink vagy emlékeink segítségével közelítünk az érzelmi állapot felé, hanem a mozgás segítségével, ami rögzíthető és reprodukálható. Tehát úgy tudjuk egy érzelmet a legpontosabban reprodukálni, ha megkeressük az összes olyan csatornát, ami az érzelem kifejezésében és az érzelem hátterében a mozgáshoz, a testérzetekhez, így a proprioceptív érzetekhez kapcsolódik, majd a figyelmünket a mozgás végrehajtás közben ezekre az aktivitásokra irányítva kikísérletezzük az adott érzelemhez leginkább kapcsolódó fizikai gyakorlatsort, amelyeket közben mérésekkel vizsgálunk. Ezért lehet fontos szerepe a tudatos mozgásnak, valamint a tudatos figyelemvezetésnek. A vizsgálat eredményeit nem csak színháztudományi kontextusban, hanem építész, zenész, képzőművész vagy táncművész szemmel is vizsgálhatjuk művészi területen. Most nézzünk meg egy másik megközelítést, amelyet Jacques Lecoq dolgozott ki, a térbeli szerkezetek létrehozásához a mozgásra építve. Jacques Lecoq, francia színházpedagógus, 1956-ban nyitja meg Párizsban a ma is működő Jacques Lecoq nemzetközi színházi iskolát. Technikája a mozgásra és a maszkhasználatra épül. A 2 éves kortárs színházpedagógiai programját könyvében Le Cours Poétique magyar fordításában a költői test részletesen bemutatja, amelynek nyersfordítója és megjelenési folyamatának koordinátora vagyok. 1976-tól elindítja iskolájában a mozgástudományi laboratóriumot, a LEMET kísérleti jelleggel, Krikor Belekian építészmérnökkel együttműködve. A képzés időtartama 1 év, amelyre művészeti területtől függetlenül színészek, építészek, díszlettervezők vagy akár festők is jelentkezhetnek.
A LEM 2 egymást kiegészítő tevékenységet folytat, melyek összhangban állnak a lökóképzés pedagógiai programjával. Az első tevékenység fizikális, a testtel és az utánzással kapcsolatos, még a másik kreatív tevékenység, ami a térbeli szerkezetek létrehozását célozza meg. A résztvevőkkel megismertetjük, hogy a test hogyan érzékeli ösztönösen az őt körülvevő teret, előbb természetes, majd drámai szinten. Az órákon megfigyelik a diákok, hogy a testi érzetek alapján hogyan tudnak visszaadni egy konstruált teret, majd az utánzással megpróbálják kifejezni annak dinamikáját. A megfigyeléseken alapuló utánzással a realitást próbálják megismerni, a kreatív utánzással pedig a jövőben elkészülő tér dinamikáját. Ezek szintén a test figyelmét fejlesztik, amivel a valóság egyre teljesebb érzékelésére törekszünk. A kurzuson a résztvevők elsajátítják az emberi járást, hogy megértsék a mozgás törvényeit, majd megismerik a test által létrehozott tereket. Ezután nyugalmi állapotból kiindulva sorra veszik a különböző szenvedélyeket a féltékenységtől a büszkeségig, majd a színek dinamikáját, kiterjedését, erejét és egymással vívott harcát. Majd a műhelyben olyan kísérleti tárgyakat alkotnak, amelyek képesek közvetíteni ezeket a megtapasztalt fizikai élményeket. Ezek a formák és struktúrák egészen egyszerű anyagokból készülnek, például hurkapálcikából, kartonból, spárgából, agyagból. Ezekből a tárgyakból később jelmezek, maszkok és díszletek lesznek. Ez az oktatási szemlélet a következő jelenségeket veszi alapul. Egyensúly, nyugalmi állapot, fix pont és a cselekvések tudatosítása. Ezek a kifejezések azonban sose válhatnak kizárólagossá, mindig meg kell hagyni azt a kis mozgásteret, amiből megszülethet a bennük lévő humor. A nyugalom például 2 ellentétes erő szembeállításával is fenntartható. Most Makovec Imre szavait szeretném idézni, amelyet a mozgásforma kísérletek megkezdése után 10 évvel fogalmazott meg. A formák, amelyeket ezzel a mozgással létrehoztunk, fantasztikusan gyönyörűek voltak, és ha nem is adott az építészethez még analógiásan se modellt, az emberi test által lemozogható lehetséges formákról és azok karakteréről rendkívül sokat mondott. Ezt azonban ideológikus formában megfogalmazni és felhasználni reménytelenek mutatkozott. Reménytelenek mutatkozott az elképzelésünk, hogy ezeket a mozgásokat beburkoló héjakat matematikailag formulázni lehet, olyan bonyolult összefüggései vannak, mondták a matematikusok, akiket megkerestünk, hogy egyszerűen lehetetlen. Tudni illik, mi azt, amit Frey Otto vagy őt megelőzően Gaudi csinált, hogy egy bonyolult problémát transponáltak egy alacsonyabb matematikai szintre, és ebből egy méretezhető felület jött létre, azt szerettük volna csinálni. Ez azonban teljesen reménytelennek tűnt, és azt hiszem, soha nem is fogjuk folytatni, kellene hozzá 10 év, hogy egyáltalán a határai kiderüljenek egy ilyen tevékenységnek. Hogy igazán kiderüljön belőle valami, ahhoz azt hiszem, egy egész ember kell. 4 építéssel igyekszem folytatni Makovec Imre mozgásforma kísérleteit, amelyben 2 irányt követünk. A könnyebb irány a belső vizualizációhoz kapcsolódó gesztusokhoz, a bonyolultabb irány pedig a mozgással előhangolt érzelmi állapotokhoz kötődő gesztusokhoz kapcsolódik. A kutatás felvetése hasonlíthat akár egy színházi helyzethez, akár egy táncművészeti helyzethez is, csak most építészeti szemmel vizsgáljuk a kialakult formát. Tehát ebben a helyzetben nem a mozdulat jelentését, hanem a mozgás térformáló hatását és annak építészeti felhasználhatóságát vizsgáljuk. A kutatás folytatásával nem rombolni, nem egy új irányt kialakítani, hanem egy megalapozott gondolkodást folytatni, fejleszteni, építeni szeretnék.